Sziasztok, üdv mindenkinek! Azt hiszem, senkinek nem kell bemutatni különösképpen itt az izraeli-palesztin, meg az izraeli-iráni helyzetet. Úgy gondolom, hogy mindenki értesül a hírekből, és mindenkinek megvan a saját véleménye ezzel kapcsolatban, úgy, ahogy nekem is. De ebben a videóban nem kimondottan erről szeretnék beszélni, és nyilvánvalóan azt szerintem azért el lehet mondani, hogy nagyon ártatlan fél és ártatlan oldal azért ebben az egész szituációban nincsen. De amiről ma szeretnék beszélni, az a múlt hét vasárnapi vagy szombat éjszakai vasárnapi reggeli, nekünk vasárnap reggel volt az itteni idő szerint. Tehát azokról az eseményekről szeretnék beszélni, amik akkor történtek, ami során Amerika is bekapcsolódott ebbe az egész szituációba. Ma helyett, hogy inkább csak a véleményemet elmondjam, gondoltam, hogy inkább felvetek kérdéseket, amikre akár ti is tudtok válaszolni, vagy amin igazából csak el lehet gondolkodni, hogy vajon hogy is van ez. Tehát ma kimondottan csak az amerikai iráni bombázásról szeretnék beszélni, aminek a során ugye lebombáztak 3 ilyen nukleáris kutatóközpontot, vagy központot, és szerintük hatalmas siker volt, a világ másik része nem feltétlenül így gondolja, a világ jó nagy része inkább úgy gondolja, hogy lehet, hogy nem kellett volna beleavatkozniuk, de lássuk, hogy én milyen kérdéseket vetettem föl, vagy bennem milyen kérdések merültek fel a kis utánaolvasás, meg utána kutatgatás során. Amikor Donald Trump még a második elnökségnek a kampányát folytatta, akkor tulajdonképpen nem mondanám, hogy ígéretet tett, de azért erőteljesen hangoztatta, nem is egyszer, hogy ő lesz az első amerikai elnök egy jó hosszú ideje, aki nem fog háborúzni, aki nem fog háborúba lépni, és aki majd elhozza a békét, vagy esetleg még mondjuk a világ békét is. Na most ez egyelőre nem így tűnik, hogy így történik, ugyanis nem telt el egy hét azóta, hogy tulajdonképpen becsatlakozott egy elég komoly háborúba, amit egyébként sokan azt jósolják, hogy a harmadik világháborúnak a kezdete lesz, de hát ezt már nem egy háborúval kapcsolatban mondták az emberek, ami mostanában folyik. De minden esetre tényleg azt el lehet mondani, hogy azért ez nem feltétlenül volt igaz. Megmondom őszintén, hogy természetesen ezt nem tudhatja soha az ember, és alapvetően én is úgy megyek ki reggel az utcán, hogy azt gondolom, hogy nem fogok senkivel sem vitatkozni, veszekedni, verekedni, stb. De hát ezt sosem lehet tudni, ezért például mondjuk egy elnökségnek a kampánya során lehet, hogy nem feltétlenül a legjobb helyzet ilyet kijelenteni, ugyanis tényleg soha nem lehet tudni, különösen most ebben az elmúlt egy évtizedben azért elég komoly dolgok történnek, úgyhogy lehet, hogy ez egy kicsit könnyelmű dolog volt az ő részéről. De ami a kérdés felmerült bennem, hogy vajon Donald Trump betartja-e az ígéreteit, amiket a kampány során tett, és betartotta ezt az ígéretét, hogy ő nem fog háborút kezdeményezni. Nem tudom, hogy mennyire vagytok tisztában ezzel, de volt egy ilyen szerződés, vagy egy ilyen deal több ország között, az a neve, hogy JCPOA. Nem fogok erről most nagyon-nagyon különösen beszélgetni, akit érdekel, az nézze meg az interneten, kutassa fel. Az a lényeg, hogy tulajdonképpen csak annyit csináltak, hogy egy jó pár ország közöttük, nem tudom, Oroszország, nyilván Amerika, az Egyesült Királyság, stb. Németország, Európai Unió összefogtak, és kötöttek Iránnal egy olyan szerződést, amiben tulajdonképpen erősen korlátozták azt, hogy ők nukleáris fegyvereket létre tudjanak hozni. Ez azt jelenti, hogy az urándúsítást korlátozták, hogy csak ennyi meg annyi kilogrammot lehet, meg stb. A lényeg, hogy ezt még az Obama elnökség alatt kezdeményezték. Amikor Trumpnak volt az első elnöksége, ő már akkor nehezményezte ezt az egészet, hogy szerinte ez az egész, ez semmire nem jó, és ezt az egészet nem is kellett volna elkezdeni, pedig azért tulajdonképpen oda mentek állandóan ellenőrizni, és azért elég jól végigkutatták, nem tudom, pénzmozogásokat, stb., hogy tényleg tudja-e Irán tartani magát az ígérethez, amit tett ebben az egyezségben. Azt mondták az ellenőrök, hogy tudják, és ezek az ellenőrök természetesen azért eléggé függetlenek, sőt, tulajdonképpen Irán ellen voltak. Tehát, hogyha valami lett volna, akkor elvileg meg kellett volna találniuk. Trump szerint ez nem így volt, szerint ez egy nagyon gyenge dolog volt, és semmit nem változtatott azon a tényen, hogy Irán törekszik arra, hogy nukleáris fegyvereket hozzon létre. Meg kell jegyezni azért, hogy Iránt körbevevő országoknak szinte mindenkinek van nukleáris fegyvere, tehát lehet, hogy ők is úgy érezték, hogy nem ártana, ha nekik is lenne egy. Olyan véleményeket is lehet hallani persze, hogy akinek nincs nukleáris fegyvere, oda eléggé könnyen bemennek a megszállók, ezért nem árt, hogyha van. Megmondom őszintén, hogy nyilván az optimális dolog az lenne, hogyha senkinek nem lenne. Csak hát sokan úgy gondolták ugye Iránnak így a, nem tudom,
terrorszervezetekkel való kapcsolataira tekintve, hogy jobb, hogyha nekik nincsen. Most, hogy ez érthető vagy nem érthető, ki tudja. Egyébként Izrael volt, aki nagyon-nagyon ágált az ellen pont akkor is, hogy szerintük megszegik a szerződéseket, de őszintén szólva erre nem volt nagyon bizonyíték, úgyhogy egyenlőre úgy maradt az egész dolog. Aztán Trump addig nehezményezte ezt az egészet, amikor végül is, ha jól emlékszem, 2018-ban ő kilépett, vagyis hát Amerika, jobban mondva kilépett ebből a szerződésből. Kilépett abból a szerződésből, ami korlátozta volna, megakadályozta volna Iránt, hogy létrehozzon nukleáris fegyvereket. Aztán amikor úgy alakult, hogy most már volt rá esély, hogy létrehoznak nukleáris fegyvereket, akkor pedig fogta és lebombázta azokat a létesítményeket, ahol gyaníthatólag ezeket készítik. Felmerül a kérdés, hogy jó ötlet volt kilépni neki ebből a szerződésből? Nem lett volna jobb benne maradni és tovább korlátok közé fogni az országot, és megelőzni azt, hogy létrehozzák ezeket a dolgokat? Mikor Trump kilépett ebből a szerződésből, akkor ugye visszahozták a szankciókat Irán ellen, amik előtte életben voltak, és tulajdonképpen megszüntették Iránnak a támogatását, hogy egy kicsit talpra álljon. És akkor ugye újfent, amikor mentek ellenőrizni, akkor azért voltak olyan utaló nyomok arra, hogy hát ezért mégiscsak gyártanak dolgokat. Aztán utána később Irán, úgy 2019-ben jól emlékszem, azt mondta, hogy most egy kicsit túl fogjuk lépni a korlátot, aztán utána 2020-ban azt mondták, hogy tudjátok mit, nem érdekel minket ez az egész korlátozás, úgyhogy mostantól ugyanúgy fogunk csinálni mindent, ahogy azt mi szeretnénk. Úgyhogy azért ez, nem tudom, utólag lehet végül is tulajdonképpen, hogy Donald Trumpnak igaza volt, de ettől függetlenül lehet, hogy még mindig jobb lett volna benne maradni a szerződésben, és mellette, hogyha még mindig megtörténnek ezek a dolgok, akkor rájuk pottyantani a bombákat azokra az épületekre. Többen felvetették Amerikában, hogy Donald Trump azért mégsem a királya vagy a császára Amerikának, hanem az ilyen külső támadásokat, amiket más országok ellen intéznek, lehet, hogy a kongresszussal azért egyeztetni kellett volna, vagy legalábbis egy szavazást azért indíthatott volna előtte. Pont nemrég láttam egy ilyen vitát Charlie Kirk nevezetű ilyen nagy vitázó figurával, aki mondta, hogy az ukrán háború például egyáltalán nem volt demokratikus, mert hogy ugye Zelenszky nem tartott szavazást arról, hogy most ők ellenálljanak, vagy támadjanak, vagy megadják magukat, vagy ilyesmi, és ő viselkedett, mint egy kis király. Most ennek ellenére Donald Trump meg tulajdonképpen egy másik ország ellen intézett támadást, anélkül, hogy ennek bárkitől is, vagy erről bárkitől is kikérte volna a véleményét. Ami egyébként, ha jól tudom, akkor kellett volna. Nem vagyok tisztában én sem pontosan az amerikai törvényekkel, meg az amerikai szabályokkal, meg az elnöknek a hatásköréről, meg ilyenek. Erről világosítsatok fel, hogy vajon, amit Donald Trump csinált, ez a támadás, ez nem volt-e alkotmányellenes, nem volt-e demokrácia ellenes, és teljesen szabályos volt-e, és joga van-e hozzá, hogy ilyen támadásokat folytasson. A Közel-Keleten nyilván senkinek nem meglepő, hogy nagyon sok muszlim ország van. Azért annak ellenére, hogy ezek nagyon-nagyon különféle ágazatai ennek a vallásnak, azért valahogy mégiscsak lehet érezni azt talán, hogy van közöttük valami kis összetartás, vagy valami barátság, vagy valami, legalábbis valamilyen testvéri feeling, vagy ilyesmi, mert hát mégiscsak ugyanannak a kultúrkörnek, meg ugyanannak a vallásnak a hívei. És felmerülhet a kérdés, hogy vajon a többi muszlim ország mit gondol erről, hogy Amerika, mondjuk Szaudi-Arábia, vagy az Egyesült Emírségek, vagy például nem tudom, Katar, hogy Amerika a nagy üzleti partnerük, végül is tulajdonképpen az ő ilyen vallás fivéreiket támadja. Úgy gondolom, hogy a pénz beszél, úgyhogy tulajdonképpen valószínűleg itt emiatt nem lesznek külön nagy ágálások, és van egy nagyon jó kis ilyen gyűjtemény, egy honlap, biztos, hogy több honlap is megírta ezt, vagy több cikk is megírta ezt, hogy különféle országok mit gondolnak, mik a véleményük erről az egészről, és nagyjából azért mindenhol csak az jön le, hogy hát jobb lenne, hogyha a diplomáciai útra lenne víve ez az egész, jobb lenne, hogyha leülnének tárgyalni a felek, tehát mindenki úgy mond azért eléggé ez ellen van, például USA lebombázza az iráni létesítményeket, mindenki ez ellen van, de azért ennek senki nem tud nagyon olyan különösképpen szót adni, vagy hangot adni, mert hát ezért mégiscsak köti őket az üzlet. De ettől függetlenül felmerülhet a kérdés, hogy vajon a többi muszlim ország az mit gondolhat erről, és nem tart Amerika attól például, hogy esetleg ők is azt mondják, hogy hát akkor kicsit
emelünk most az olajárakon, vagy esetleg nem is adunk el olajat. Én kétlem, hogy ez megtörténne, de felmerülhet ez a kérdés is. Szinte lehetett arról híreket olvasni, hogy miután megtörténtek ezek a támadások, utána nyilván kutatók meg tudósok megpróbálták felmérni, hogy esetleg van-e különféle, vagy különösebb rádióaktivitás azokon a környékeken, ahol ezek a létesítmények voltak, és amik le lettek bombázva, és az a helyzet, hogy nem. Sőt, miután nem is tudom, átkutatták ezeket a helyszíneket, nem nagyon találtak urániumot, valamint evakuálva lettek ezek a helyszínek. Azt megmondom őszintén, hogy nem emlékszem pontosan, vagy nem is olvastam talán arról pontosan, hogy értesítve lettek, hogy evakuálják, mert le lesznek bombázva, vagy pedig nem tudom, helyi intelligencia kiderítette, hogy le lesznek bombázva. A lényeg az, hogy emberek már nem voltak ott, tehát ember áldozata nem volt ennek a bombázásnak, viszont nem is volt ott tulajdonképpen különösebb uránium, ami Amerika, vagy legalábbis Donald Trump azt állítja, hogy ezzel most teljes mértékben meg lett szüntetve, vagy meg lett akasztva nagyon durván az uránium dúsítás és a nukleáris fegyverek előállítása Iránban. Tehát a kérdés felmerül, hogy valójában hasznos volt-e ez az egész bombázás, és tényleg elérte a hatását, amit Donald Trump szerint igen. Többen felvetették, hogy ennek az egész támadásnak két különösebb kimenetele lehet. Szerintem is ez egyértelmű. Az egyik az, hogy Irán azt mondja, hogy fejet hajt, és azt mondja, hogy jó van, eddig tartott a hókamóka, és most ennek itt innentől vége, mert megijedtünk. A másik pedig az, hogy visszavág. És itt a kérdés, hogy a visszavágás vajon meg fog-e történni, és a visszavágás hogyan fog megtörténni. Nyilván Iránnak nincsen annyi fegyvere, amivel, sőt, nem tudom, hogy sok olyan ország van-e, amivel az USA ellen fel lehetne lépni. De mondjuk például esetleg kibertámadások, vagy nem tudom, ilyen-olyan üzleti kapcsolatoknak a megtámadása, vagy egyéb, mit tudom én, esetleg terrorcselekmények például az országban megtörténhetnek, lesz-e valami válasza erre Iránnak? Szóval ezek voltak azok a kérdések, amik így felmerültek bennem. Ezen kívül még nagyon sok mindent látok, például azt, hogy Izraelnek sem feltétlenül kéne lenni egyébként nukleáris fegyverének, és ezzel a fenyegetéssel, hogy nekik van, aminek amúgy tényleg nem is kéne lennie, ezzel tulajdonképpen így sarkalják például Iránt arra, hogy nekik is kéne. A környező országoknak a nukleáris fegyver készlete is tulajdonképpen így pusolja bele Iránt abba, hogy készítsenek. Továbbá az, hogy felmerültek olyan kérdések is, hogy például most, hogyha valakit lebombáznak, vagy egy fegyvert tartanak a fejéhez, vagy megtámadják, akkor mire számítanak? Nem pont ez lesz az, nem pont ez az, ami készteti a másik felet arra, hogy meg akarja védeni magát, vagy esetleg vissza akarjon támadni, vagy ilyesmi, és még jobban belelovalják abba, hogy ilyen fegyvereket gyártson, vagy ilyen támadásokra készüljön. Szerintem ezek pont azok a témák, amiken így a végtelenség lehet vitázni. A legfontosabb az, nekünk legalábbis, és nektek is, akik nézitek ezt a videót, hogy jelenleg mi még békességben élünk. Jelenleg nálunk, vagy hozzánk még ide nem gyűrűzött be ez az egész annyira. És nagyon-nagyon, tényleg őszintén remélem, hogy nem is fog, és azoknak, akik ott élnek azon a környéken, vagy nem is tudom, a Közel-Keleten, azoknak is őszintén remélem, hogy tényleg valaha ebben az életben még megoldás, vagy pont kerül az íre, vagy bármiféleképpen béke történik, amit egyébként szinte már lassan kizártnak tartok, mert már hány éve megy, már hány évtizede tart ez az egész. De hogyha végre egyszer valaha megszűnne ez az egész acsarkodás ott, és nem kéne még más országoknak is belekeveredni, nem kéne állandóan az Egyesült Nemzeteknek arról vitáznia, meg a nem tudom milyen politikusoknak, meg diplomatáknak arról vitáznia, hogy kinek van igaza, most jó volt-e, hogy megtámadtuk, most mit kéne csinálni, most így meg úgy, meg amúgy, ha végre ez megszűnne, az egész világ tulajdonképpen sokkal gyorsabban és jobban tudná előrelépni, a Közel-Keletről meg nem is beszélve. Nagyon köszönöm, hogy végignéztetek eddig, és hogyha tetszett ez a videó, vagy így tetszett ez a téma, akkor kérlek, hogy írjátok meg a véleményeteket, lehetőleg kultúráltan, és aki még nincsen feliratkozva, az iratkozzon fel a csatornára, most már lassan elérjük az 1000 feliratkozót, ami fantasztikus, és köszönöm szépen mindenkinek, és nyomjatok egy lájkot, hogyha érdekesnek találtátok ezt a videót, és találkozunk a legközelebbi videóban, meglátjuk a következő napokban, következő hetekben, hogy mi lesz az eredmény ennek az egész szituációnak. Én nagyon remélem, hogy nem fölfelé, hanem lefelé fognak menni majd az indulatok, de ezt majd a jövő eldönti. Szép napot mindenkinek, sziasztok!